Akkor kezdjük. Most a mikor máskor. Minden. Biztos, hogy azzal kellene kezdeni? Hát, ha nem azzal kezdjük, akkor meg azzal. Mit tetszik gondolni, mit érez az az ember, amikor sétálgat az utcán, és százával követik a nőt. Magát követik a nőt. Százával. És miket súgnak a fülembe? Miket? Szeretlek, imádlak én, te vagy a fény az éjszaka. És akkor mi súgnak? Hát, én ilyet életemben nem hallottam. Ide is kellett. Ide? Ó, nem, olyan gyengébb napon volt úgy 20 követság. Egyik most is látom a közönség között. Ó, egyik most is lám sétál az utcán. Tessék megnézni, tessék megnézni. Egy pillanat. Tessék, tetszik adni azt mondta a 2 méteres nőt, ahol a lesárnyilván? Ő volt az? De még mennyire? Tessék nézni, csak nézni, tessék nézni, csak nézni. Mindjárt elővesz a telefonja, és most leolvassa a számot az orvosi tábláról, és mindjárt megszólal a telefon. Hihetetlen, ez újra már. Tessék állni. Na, mit mondta? Halló, Nyakasi doktor! Hogy kicsoda? Azt a gyönyörű, csinos, fiatal ember? Na de kérem szépen! Engem keres. Harcolni fogunk! Nem fogunk harcolni! Lejjál! Mi van? Tudja oda, Pika, a felkelő nap első sugara! A tisztás! Hogy miért harcolnak? Tusztom sincs! Hát én megmondom magam! A két Pika, a felkelő nap első sugara! A tisztások! A nőstényér harcolnak! A fehénnél! Jaj, drága Pika úr, hát hogy meg ijesztett engemet? Léza! A fehén! Fejlőtt ma nem az ányim, az ma! Micsoda? Ma nem a baj? Állottam! Mi van? Állottam a pehánát! Na, ma meg velünk? Nem, kérem, állottam a pehánát! Na tudjam? Én úgy szüljem a... Szólok a doktor, nem fél tőle. Jaj! Nem olyan nő vagyok, mint a többi. Ó, na meg hiszem más. Tudja csak, milyen volt az a férfi, aki magát egy perc alatt nem tudta hódítani? Én csak annyit tudok mondani, hogy ilyen férfi nincs a világon. Tetszik, hogy én járok moziba, nézem a Schwarzenegger. De ilyen férfi, mint Vitek Ödön, ilyen nincs, mint Vitek Ödön. Csak egyedül ő van a világon. Történt maguk között valami? Sajnos nem. Már doktor úr az utolsó pillanatban közbelépett. Tehát ez egy nagyon különleges eset, drága. Feljött hozzám egy nagyon különleges férfi. Ez a férfi elparaszolta nekem, hogy első látásra beleszeret. Nem bírja elviselni már pedig azt, hogy üldözik a nőt. Üldözik a nőt? Várjál, hát ezt nem akartam neki elhinni, ezért megkértem Irénkét segítsen, próbáljuk ki, hát az eredményt azt látható. Hát ez igazán nagyszerű, és hol van most ez a férfi? Mindjárt bemutatom neked csak valamit. Nem volt szép, hogy ilyen szelán ügyben kísérletű nyúlnak használt. Én elmegyek. Nem menjen el, Irén! De igen, elmegyek. Egy ilyen szüllött nem lehet asszisztens. Még akkor sem, ha Bunda Irénnek hívják. Megpróbálom visszahozni. Egy férfi, akit üldöznek a nők. Viccek, öldöz. Na itt vagy! Magához? Vicceged? Személyes? Egészen más embernek látom. Na, hogyan volt? Egy igazi férfi. Tetőtől talpa? Talán még onnan tokon. Hallom, hogy első látáson minden nőt magába bolyog. Hát van, akit azért, akit a második látásra. Ugye miről beszél?
Egy férfi, aki minden nőt meg tud hódítani, van ebben valami izgató. Jó, tetszik nekem. Nagyon? Még nagyobban. Akar velem találkozni? Naponta többször. Hol akarsz lesz a címén keresfél? Vicek. Hát a nő receptre hívta fel magát. Na jó, de hát ha letudtuk, holnap megfogjuk a munkavégét. Megbízom, rögtön azzák. Ha most átdöntöttük, hogy azzá? Hát nem? Ha, én nem tudom. Hát én se, de azt ma ledöltsük ám, mert nekem ma új zúgafája. Akkor holnap is csak egyeztetünk. Ha, azt hiszem, ma tényleg nem a döntsük el. Tegnap is ugyanazt mondta. Újra, igen, újra kezdték. Pinténél azaz nap. Júj, ha láttétek róla napra. Nincs rajta nadrág! Jaj, látogatnak egy magad, a szégyeljék magukat! Azért, hogy birkózás jobbátok, de nem látni mindent, ugye? Mama nem mondjon semmit, amire befejezni, ma otthon vacsora. Én azt a címet alattam.